a bateriát. Ezen is jelen. Utolsó. Menjünk le. Én menjek előre? Oké. Nyissam. Mati, kom. Itt aludtak bent, látod? Innen adták le a drótot. Csinálj videót. Mati, készítetted? Mehetünk? Oké. Innen. Na. Matinak most kell még egy. Mögöttünk jön, az most ráfázott. Nem kell félni, ne felé. Na, én megyek előre. És csak? Ide csinálj egy képet. Szuper. Itt is aludtak. És mikor, ha valaki ide be akart jönni, akkor bezárták. Várjál, még most nem. Jó kis atombunker. Hát igen. Ah, igen. De állítsam a lövésre? Persze. Hát így készítsek fényképet. Ja, tényleg nem hiteles. Az igen. Akkor mert muníciót! Muníciót! Nem, erre ki tudunk menni. Jó, majd kezdem magam rögtön. Igen, mert anya fél a szűk helyeket. Hogy tudunk kimenni? Arra megyünk? Arra visszafelé kell menni, Karci? Én visszamentem, jó? Jó. Közben tudsz menni. Jó. Ez egy hajó? Nem. Ez mi? Innen lőttek régen a bácsik. Ez igen. Ez ilyen szerkezet. Szóval nincs valami mérőszerkezet, Aha. beméri, hogy milyen Ja. messze van, beméri, és nem tudom, hogyha nem adja le A drótot gondolom leadja többet. de igen, itt a szikta azt mondja, itt valószínűleg bemérték a pontos távolságot, meg a szélhosszút, Mindjárt. meg a szélhosszút, Aha. meg az ilyen adatokat is találították. Pontosították a lövést. Ez igen, itt
Lehet látni valamit? Gépek ember. Ez is egy mérő távolság. Mérés. De le vannak zárva, valószínűleg előre szokták fordítani, és akkor láttak pontosan. Aha. De jó, hát szerelve annak idején nézzük a 25 centis vastag betonfal. Ja. Legalább. Balra. Menjünk fel. Az Arra. egy sziklás helységen. Igen. Ide azt lehetett lövni nyugodtan. Hát. Ja. De nem, előre kell kimenni, külön kihetetleníteni. De hát hallod, de itt bent is lenni, és eldom, hogy minden nyavaja. Igen. Nem lehetett, hogy jó érzés, úgymond. De meg kell nézni mindent, Natali. Ide nézd. Oké. Csinál. Itt is egy ilyen ágyú. Ezekben a bunkerekben onnan ki tud belőle. Kicsit nehéz, mondjuk egy nagyobb méretű bombával elbocsátották, aztán úgyis annyit ér Ja. a védelem is csak. Apuci, 1909-ben, 75 mm-es. hogy én tudom, hogy 960 kg. innen lőttek hajókat. Innen lőttek hajókat. Igen. Igen. Senki akkor. Te sem voltál. Nem. Nem, kicsit végére volt. Igen. Az, mint mondanak, az nem igazi. Nem, most nincs vészhelyzet. És csak ez volt a konyhájuk talán? Aha, azt hiszem. Olyasmi, mint egy konyha rész. Itt ettek. Jó, de kicsit a belmagasság. Hát nem, mert te pici vagy. Itt aludtak. Aha. Itt ez egy ilyen szerelő rész, úgy látom. Ja. Hát szerűzőn is kellett a szerszámokat együttelni, kell zsírozni. De hát mi munkához megépíteni ezt a szinget, Azt hiszem. meg akkor elmondom, mondjuk ez a technika, Igen. Egy jobbra. ami években a mai nap. 25 mm, 30 mm, 35 mm tömörvas. Hát ez az ajtó vagy 2 tonna. Hogy hozta évre le? Hát jó kérdés. Hogy hozták le? Hogy állították B? Berakni a Ja. sarkakra, tudod? Igen. Hey. Nee. Kiveszem hozzá.